Hello, my friend! Hogy vagyunk, hogy vagyunk? Ebben a videóban ismét nem otthon vagyok, hanem most éppen Balatonon. És itt van velem Betty! Sziasztok! Lefele jövet megbeszéltük, hogy milyen jó lenne, hogyha ezt a napot ma ti irányítanátok. Úgyhogy Instagramra kiteszünk mindenféle szavazást, és meglátjuk, hogy ti mit döntötök, és mi pedig azt fogjuk csinálni. Igen, nagyon jó muri lesz. Okay. Hát úgy vélem. Szóval az első szavazás az arról fog szólni, hogy a medencébe menjünk, vagy a Balatonba. Ezt a szavazást mindjárt ki is teszem, és akkor jelentkezem. Tettem a szavazást, úgyhogy itt most várunk egy 5 percet, és utána megnézzük, hogy mi lett a végeredmény. Na hát amúgy nagyon-nagyon szoros volt, de végül is a Balaton győzött, nem sokkal, talán 2-3 szavazattal. De igen, egy ideig a medence átnyerésre én azt akartam. A Betty nagyon medencézni akart, úgyhogy végül is ti nem így döntöttetek, úgyhogy megyünk a medencéhez. Mi? Ja, a Balatonhoz. Balatonhoz, oké. Okay. Bejöttünk a Balatonba most, azért sokkal melegebb, mint amilyen volt előzőleg, mikor jöttünk. Úgyhogy Betty is örül. Amúgy igen, azt hittem, hogy sokkal hidegebb lesz, és akkor majd így picsogtam volna. Jaj, nem bírom! Addig majd balerinázok még. És utána pedig megmutatom, hogy még milyen kérdéseket tettem fel nektek, és mit választottatok. Most kijöttünk a Balcsiból, és Betty azt mondta, hogy... Nagyon megkívántam a jégkását igazából, és én úgy érzem, hogy Barbie is, de ez nem érdekes. Szóval jégkásázni fogunk. Ja, úgyhogy kiteszek majd mindjárt egy szavazást, hogy milyen jégkását ígyunk. 5 minutes later. Na, megittuk a jégkását, egyébként elég hamar, nagyon-nagyon szomjasak voltunk. És most az lesz a kérdésem hozzátok, hogy lángost vagy milánóit tegyünk, mert Betty a milánóit kívánja, és a lángost, én pedig... Én szóval én is mind a kettőt, úgyhogy ez most a ti kezetekben van. Végül a lángos lett a győztes. Na, hogy ízlik a lángos, Betty? Barbie, ez a falat. Csak zoomolj rá. Ez a legjobb része a lángosnak. Na. Betty, teljesült a vágyad. Finom volt? Hát én nem tudom, gyerekek, én mostanában alig bírok enni. Nagyon jó volt. 2 hours later. Na, én már elkészülöttem, Betty meg például még csak most sminkel, viszont kitettük a szavazást, hogy mit vegyünk fel. Először is nekem volt egy ilyen fekete hosszú felső, ami olyasmi, mint egy ruha, és a másik pedig egy ilyen tánc nélküli virágos kis ilyen kis cukiság. A Betty pedig egy, vagy egy fekete, mélyen kivágott ilyen csipkés hatású body, egy ilyen virágos farmer szoknyával, vagy egy sima fekete szoknya, egy májva színű felsővel, úgyhogy most ezekre várunk. Egyelőre az enyém az 50-50, a Betty pedig inkább a májvás fekete szoknyás szett, úgyhogy most erre várunk, és Betty? Nagyon szeretném, ha nem a májvás lenne. Aj, de úgy néz ki, hogy az lesz. Akkor nincs mit tenni, fel kell venni. Na, megnéztük a Betty szavazását, és ő a májvát fogja felvenni. Gondoltam, hogy ez lesz. Úgyhogy én pedig a váll nélküli virágosat. Úgyhogy most felöltözünk, és utána elköszönünk.
Ehe. Na, felöltöztünk, elkészültünk, és most már indulásra készen vagyunk, de ne haragudj, mit csinálsz? I am Cardi B. Mi? No, you are Jason. I saw you looking like that. Köszönjük szépen nektek, hogy irányítottátok a napunkat, mi nagyon élveztük, te is élvezted, de te? Nagyon. Csak nem ezt a ruhát akarta felvenni, ez így elrontotta neki ezt a napot. Úgyhogy elindulunk, hogyha nem követtek még Instagramon engem vagy a Betit, akkor kövessetek be, mert ilyesmikről lemaradtok ám. Úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet, és a következőkben találkozunk. Sziasztok!